Kedves nézőink! Köszöntöm Önöket a Szentesi Árpád Agrár ZRT székházából, ahol Kápia Paprika szakmai bemutatót rendeznek. Üdvözlöm Ledó Ferenc urat, a Szentesi Délkertész elnökét. Ledó úr, elmondaná nézőinknek, hogy kik szervezték meg ezt a Kápia szakmai napot és milyen céllal? Köszöntöm a tévénézőket! Ez a rendezvényt a főszervezője a Fruitweb és a Délkertész. A Fruitwebnek van egy működési programjába, vagy jobban mondva a Tézeknek működési programjába a szaktanácsadóknak a továbbképzése. Ők Tézeknél paprika termesztéssel foglalkoznak, azoknak a szaktanácsadóknak tartjuk elsősorban. Természetesen nyitottunk olyan termelők felé is, akik kápja paprikát termesztenek, és azokat a elsősorban vetőmag cégeket hívtuk meg, akiknek van kápja fajtájuk, hogy itt be tudják mutatni a termelőknek. Délelőtt előadások lesznek, és délután ebbe a hűvös időbe, időzőjelbe lesz egy kis gyakorlati bemutató Sarusi Laci barátunknál, kápjánál. Hát ugye majd úgy csináljuk, hogy a klimatizált csomagolóban megtartjuk az előadást, vagy az ismertetőt, amit ő el szeretne mondani a növényekről, meg a technológiáról, hogy ő hogy csinálja, és utána pedig a helyszín, aki akar a fóliákat, természetesen nem bemenve, hanem kérül, meg tudják nézni az állományt. A Délkertész évente mennyi kápia paprikát vásárol fel? A Délkertész évente a tagjaitól nem felvásárol, elveszi a tagjaitól durván nagy 1000 tonna kápia paprikát, és ezen kívül egy 200-250 tonnát pedig társtészektől besegítve az értékesítésbe forgalmaz. Tehát ennyivel az elmúlt évben, idejévi szerződésig is azt mutatja, hogy ennél egy kicsivel több, egy 5-10%-kal több mennyiséget szeretnénk forgalmazni. Ön előadást tartott Kápia friss piaci értékesítése Belföldön, a Délkertész Kápia értékesítése címmel. Röviden ismertetni előadásának lényegét? Az előadásom első részében milyen igényei vannak a belföldi kereskedőknek, fogyasztóknak a kápjával szembe. Nem egészen passzol össze, amit exportra szánunk. Tehát azt mondja, a következő előadásban lesz, a Kálmán András kollégám fogja elmondani. Ez lenne az egyik. A másik az, hogy a termesztésnél mire kell odafigyelni, hogy ezeket a szempontokat figyelembe azért gazdaságos is legyen a termesztés. És elemzem 2003 óta, mióta hogy a Tész forgalmaz kápia paprikát, hogy melyik évben milyen mennyiséget, milyen árakon forgalmaztunk, milyen tagonak mit tudtunk fizetni, és hogy változtak évek közben, és hogy változott a minőségnek a szerepe az árakban, ezt külön ki szeretném hangsúlyozni, és még egy harmadikat, hogy a koraiság és a korai időszaknak az árai, azok hogy befolyásolják az egész termesztés lényegét. Tehát itt havonta elemzem azt, hogy milyenek voltak a havi átlagárak termelő szempontjában, ez egy nagyon lényeges szempont. Köszönjük a beszélgetést! Én is köszönöm szépen! Üdvözlöm Zentai Ákos urat az Árpád Biokontroll Kft-től. Zentai úr, a kápia paprika termesztők milyen mértékben használják a biológiai védelmet? Tisztelettel üdvözlöm a televízió nézőit. Hát a kápia paprika termesztés egy dinamikusan növekvő ágazat a kertészeti hajtatáson belül, zöldséghajtatáson belül, és ezen keresztül a biológiai növényvédelem aránya is folyamatosan növekszik. Pontos felmérések nincsenek erre vonatkozóan, de elmondható, hogy egyre többen ismerik fel annak a jelentőségét, hogy a kápia termesztésben is szükséges a biológiai növényvédelem, hiszen azok az előírások, szigorítások, amelyek az élelmiszerbiztonságra vonatkoznak, egyre inkább előtérbe kerülnek és meghatározóvá válnak a fogyasztói elvárásokkal tekintetében. És hát bizonyos kártevők is a kápia termesztésben fokozottabb figyelmet igényelnek, mintha hagyományos típusoknál, tehát a tévépaprikánál megszokott, hiszen a piros szín sokkal inkább kiemeli azokat a kártételi nyomokat, amelyeket bizonyos szívó kártevők okoznak a paprikán, és ezért sokkal inkább nagyobb odafigyeléssel és nagyobb áldozattal szükséges ebben a kérdésben lépéseket tennünk.
Megoldott-e minden a kápia termesztés növényvédelmében? Többé-kevésbé igen, azonban vannak olyan kártevő fajok, amelyek ellen még biológiai megoldással, ami 100%-os védelmet nyújtana velük szemben, még nem rendelkezünk, ezért egy olyan integrált szemléletű védekezési stratégiát kell kidolgoznunk, vagy alkalmaznunk, amely ezeknek a kártevőknek a korlátozására szorítkozik. Tehát itt elsősorban a mezei poloskákra gondolunk, amelyek utóbbi években kerültek be hozzánk, és egyre komolyabb gondokat okoznak a paprika termesztésben, de természetesen azon vagyunk, hogy ezt megoldjuk. Kívánjuk, hogy így legyen, köszönjük a beszélgetést. Köszönöm szépen. Bemutatom nézőinknek Gulyás János szaktanácsadót a Délkertésztől. Gulyás úr, érdemes kápia paprikát talajon termeszteni? Sok szeretettel köszöntöm a Kurca TV nézőit. Természetesen érdemes talajon termeszteni kápia paprikát, attól függetlenül, hogy egyre többen állnak át a talaj nélküli termesztés irányába is, csak vannak feltételei neki, amire oda kell figyelni. Különösen arra, hogy a talajt megfelelő állapotban kell tartani, és teljes mértékben ki kell szolgálni a növényeket. Minden szempontból, mind növényvédelmi, mind tápanyag utánpótlási szempontból. Tehát ha ki vannak szolgálva megfelelően, akkor ugyanolyan minőséget és mennyiséget lehet majdnem előállítani, mint talaj nélküli termesztésben. A talajkártevők nem befolyásolják ezt a termesztést? Általában nincs velük gond, de sajnos sok helyen monokultúrás termesztés folyik, és ott viszont vannak ezzel problémák, különösen mivel a talajfertőtlenítők nagy részét kivonták már, így nem egyszerű. Mindenféleképp baktériumtrágyákkal, illetve egyéb módon a talaj életet vissza kell hozni, akkor ezekkel nem szokott probléma lenni. Köszönjük a beszélgetést. Köszönöm. Paprika lehetősége az exportpiacokon, de úgy gondoltam, hogy egy pár szót azért beszélnék arról, hogy hogyan áll össze igazából a mai kereskedelem, hova adjuk el azt a sok paprikát, amit termelünk. Először is ugye a szabadpiacokról, a szabadpiacok akár kisebb, akár nagybani piacokról beszélünk, még mindig akár Magyarországon is, akár Európát nézzük, van azért jelentőségük, de egyre kevésbé és egyre inkább visszaszorul, és a nagyüzemi termelés már egyre kevésbé tud a szabad piacokra támaszkodni. Ugye itt sok kis vállalkozást találunk, nagyon felaprózottak ezek a piacok. Még sokszor a szürke, illetve a fekete gazdaság tartja őket életben, de hát a komoly termeléssel rendelkező cégek, szövetkezetek, termelők nem nagyon tudnak ezekre a piacokra támaszkodni, mert hát bizonytalan a szereplő gazdasági háttere, pénzügyi háttere, nem nagyon lehet tudni, hogy ki fog fizetni, ki nem, milyen formában, és összességében a kiszámíthatatlanság jellemző erre a területre. Úgyhogy hát az értékesítés mennyiség és megbízhatóság tekintetében mindenképpen az üzletláncok felé irányul már a nagyobb cégeknél. Az üzletláncokat ugye úgy tudjuk, ha egy mondatba akarnám jellemezni, talán, hogy sok jó és sok rossz megtestesül egyben az üzletláncokban. Ugye nagy gazdasági erő, ez mindenképpen talán a legjellemzőbb rájuk. Magyarországon is, de ez Európában is így van, néhány hálózat lefedi a kiskereskedelmnek egy nagyon nagy részét. Ugye itt arról szól a történet, hogy alul nyírom, hogy néhány ember kezében csoportosul a beszerzés, illetve az értékesítés. Ezekben az üzletláncokban vannak értékesítési, beszerzési osztályok, akik szorosan együtt dolgoznak, és hát ha arra gondolunk, hogy például nekünk az egyik partnerünk, az EDEKA hálózat 8000 kiskereskedelmi üzlettel rendelkezik Németországban, el lehet képzelni, hogy mekkora hatalmat tart a kezében egy-egy ember, aki egy beszerzéssel vagy egy értékesítéssel felelős, egy-egy döntéssel milyen piacbefolyásoló hatást tud elérni. Itt mondom azt, hogy a korábbi szabadpiacok által meghatározott piaci működés annyiban változott meg, hogy
korábban szépen lassan alakult a kereslet-kínálat, és ezáltal mozgott az ár bizonyos irányokba. Ma egy-egy ember döntése alapján sokszor egy pillanat alatt megfordul egy piaci helyzet. Van egy túlkínálat, mondjuk ha például a magyar paprikát vesszük, van egy túlkínálat, mondjuk egy hálózatban, Németországban egy ember azt mondja, hogy akkor csinálok belőle egy akciót, kell neki hozzá 8000 üzlethez, mindegyik üzletbe mondjuk egy raklap, és akkor onnantól kezdve már tudjuk, hogy teljesen megfordul az egész helyzet, és sokszor itt nézünk ki a fejünkből, és nem értünk bizonyos folyamatokat, hogy miért történik. Hát azért, mert ezeket azért nehéz átlátni, és váratlanul is történnek legtöbbször. Itt Európában ezeknek az üzletláncoknak olyan partnereik vannak, akik méretben spanyol-olasz cégek fel tudják venni a versenyt velük, és óriási tömegeket mozgatnak meg áruban. Ahhoz, hogy egy partner komolyan vegyen minket, Magyarországról általánosságban beszélek, ahhoz nagy mennyiségű árut kell tudni megmozgatni, és ez, én azt gondolom, hogy nem sok cégnek sikerül még egyelőre Magyarországon. Hogy mit tehetünk azért, hogy tovább menjek ezen a vonalon, hogy az értékesítésben sikeresek legyünk? Én azt gondolom, hogy nagyon fontos a stratégia, hogy ne csak éppen azt adjuk el, ami van, hanem a termelést tervezzük. Én azt gondolom, hogy piackutatással, vevői igények felmérésével biztos, hogy lehet a stratégiai döntéseket segíteni. Nagyon fontos az üzletláncokkal a közvetlen kapcsolatok kialakítása. Beszéltem előbb arról, hogy vannak közvetlen beszerzést működtető üzletláncok, de mindenképpen az információ áramlás tekintetében törekedni kell arra, hogy minél közelebb kerüljünk ahhoz a ponthoz, aki aztán a fogyasztónak eladja az árut, mert úgy tudunk visszacsatolást kapni, úgy tudunk híreket kapni arról, hogy mi történik azzal a paprikával, amit itt feladunk. Ugye pont most egy olyan problémán dolgozunk, hogy ugye ebben a nagy melegben, az idei évben a kápia paprikával, ami ugye egy pirosan érettel leszedett növény, és ha exportra kerül, akkor sokszor 4-5-6 nap, mire a vevőhöz kerül, illetve még akár egy-két nap, mire a pultra. És bizony a minősége a pulton aztán nem mindig felel meg már a követelményeknek 100%-ban. Hogy tudunk ezen változtatni? Én pont tegnap beszéltem, mert ugye hát igény merült fel rá, hogy lehetne a minőségi reklamációkat csökkenteni. Arról, hogy ugye mondjuk egy kicsit kormosan, kicsit még kevésbé pirosan szedjük a paprikát, úgy kerüljön feladásra, és ezek a beszélgetések csak akkor lehetségesek, hogyha az ember közvetlenül azzal kapcsolatban van, aki aztán az értékesítést a lánc legvégső szemeként végzi. És ami azt gondolom, hogy nagyon fontos dolog, és a következő időszakot abszolút meghatározza, a célzott termelés arányának a növelése. Magyarra lefordítva, amikor a termelést elindítom, akkor már nagyjából tudjam, hogy ezt ki fogja megvenni. Ez azt gondolom, hogy aki ebbe az irányba nem mozdul el jelentősen, és nem tudja már a termelés kezdetén, hogy körülbelül, nyilván nem 100%-ban, de nagyságrendileg azért azt gondolom, hogy 60-70-80%-ban, hogy körülbelül kik lesznek a vevők, és azoknak mire van szüksége, az azt gondolom, hogy nagyon nagy bajba tud kerülni az értékesítés értékesítéssel. Köszönöm szépen, nagyjából ennyit szerettem volna mondani, remélem, hogy egy kicsit sikerült a kápia exportról egy pár szóban informálni a közönséget. Köszönöm szépen! Köszöntöm Sarusi Kis László urat. Sarusi úr, először is azt szeretném megkérdezni öntől, hogy miért termel kápia paprikát? Azzal kezelném a mondandómat, hogy a mi gazdaságunkban kétfajta paprikatípus termelünk, a tölteni való fehér paprikát, illetve a piros kápia paprikát.
a korai időszakban tölteni való fehér paprikát termelünk fűtött fóliákban, és a munkaszervezésből, illetve a munkaerőnek a mozgatása, illetve a folyamatos munkaerő ellátottság miatt termeljük a piros paprikát, ugyanis a nyári időszakban a fehér paprika termeléssel megállunk, és ebben az időszakra folyamatosan kell, hogy munkát biztosítsunk az itt dolgozó személyeknek is. A kápia paprika termesztése mennyiben tér el a hagyományos paprika termesztésétől? Nem sok különbség van a két fajta paprika termesztése között. Talán az egyik jelentős különbség annyi, hogy míg a fehér paprikát piaci érettségi állapotában szedjük, addig a kápiát pedig biológiai érettségi állapotában. Ez azt jelenti, hogy a tulajdonképpen, amikor már készen a paprika, de egy 3 hetet várni kell vele, hogy beszínesedjen. Ez az időszak pedig pontosan elég nekünk arra, hogy a fehér paprikát tudjuk kezelni. Jelenleg a hidegfúlya területen vagyunk, ami 26.800 négyzetméter. Itt mindenütt kápia paprikát termelünk. Ezeket a paprikákat kókuszroston izolált körülmények között termeljük. A telepen integrált növényvédelmet alkalmazunk, ez azt jelenti, hogy kezdeti időszakban kémiai úton védekezünk, majd amikor megfelelő az időjárás, utána kitelepítjük a biológiát, és innentől fogva folyamatosan a biológiai növényvédelmet alkalmazzuk. A munkaerővel kapcsolatban nincs problémánk, megbírtam oldani azt, hogy folyamatos munkavégzés zökkenőmentes legyen. A mai nap is 32 emberrel tudunk dolgozni, ami nekünk nagyon nagy segítség, mert a tavalyi év folyamán nagyon nagy sok kárunk volt abból, hogy nem tudtuk időbe leszedni, leszületelni a termést. Hol értékesíti a paprikát? Mi minden megtermelt árunkat a Szentesi Délalföldi Kertészek Szövetkezetébe szállítjuk be, most már 13. éve. A megalakulások óta tagok vagyunk, alapító tag vagyok, és oda szállítunk be minden árunkat. Meg vagyok elégedve a tésznek az árképzésével, a forgalmazásával, kisebb-nagyobb problémák szoktak jelentkezni, de mint mindenki más, én is szeretnék picivel több pénzt kapni mindig a megtermelt árunkért. Köszönjük a beszélgetést! Köszönjük szépen a lehetőséget! Kedves nézőink! Remélem az Agrárpercek mai műsora elnyerte tetszésüket. Tartsanak velünk legközelebb is! Viszontlátásra!